Mindhárom személy egy olyan történelmi pillanatban jutott hatalomra a maga körén belül, tehát a Vatikánban, az Egyesült Államokban, illetve Nagy-Britanniában, amely kifejezetten az ő személyiségükre volt alkalmas. A maguk módján mindhárman jelentősen hozzájárultak a hidegháború sorsához, tehát hogy úgy dőlt el, ahogy eldőlt. Nem egyforma mértékben vettek ebben részt. Az én benyomásom az volt, hogy ami a Reagan és II. János Pál szerepét illeti, ott kicsit meggyőző volt a szerző érvelése, mint a Thatchernél, azonban ő is hozzátette a magáit. Reagannek nagy szerepe volt ugyebár a csillagháborús elképzelésben, ami csak ugyan hozzájárult a hidegháború eldöntéséhez, előzőleg pedig II. János Pál közvetve azzal, hogy jelentősen bátorította a lengyel katolicizmust, az nagyon sokat tett a szocialista rendszernek az aláásásáért. A kötetében John O'Sullivan hogyan elemzi végig a folyamatokat, milyen szerkesztési elvet alkalmaz? Nagyon érdekesen csinálja, állandóan váltogatja a személyeket, ugrálunk erről amarra, arról emerre. Gyakorlatilag megtartja az időrendet, ugye nem minden pillanatban jutott ugyanolyan fontos szerephez az a három személy. Szépen megyünk előre az időben, és az szerint, hogy kinek van nagyobb lehetősége lépni egyet a történelemben, az szerint ugrunk a pápáról az elnökre, róla a miniszterelnökre. Egyébként az elnök és a miniszterelnök asszony gyakrabban működnek együtt, mert tehát ez a funkciójuk természetéből adódik, de ők mindnyájan többé-kevésbé találkoznak személyesen is. Mit tudhatunk a szerzőről, John O'Sullivanről? Ha jól tudom, ő neves brit konzervatív publicista, Igen. De mennyire közel ezekhez a politikusokhoz? Miután brit legközelebb Thatcherhez állt vele személyes kapcsolatban, és hát egyik tanácsadója volt bizonyos kérdésekben. Nem vagyok benne biztos, de sejtem, hogy Reagannel is találkozhatott. Az, hogy aztán a pápát mennyire ismeri, nem tudom, de mindegyikkel behatóan foglalkozott, és ahol hiányzott a személyes tapasztalatot, nyilván utána járt. Az érződik a könyvben, hogy Thatcher számára egy központi figura, de nem mondanám, hogy részrehajló lenne vele szemben, tehát nem egy kifejezetten brit szemléletű könyvről van szó. Az vitatható, hogy mekkora szerepük van a személyiségeknek a történelem alakításában, ezt a mai napig azt hiszem nem sikerült eldönteni a különböző álláspontot képviselő történészeknek. Ő nagyon egyértelműen amellett teszi le a voksát, hogy nagyon nagy a személyiségek felelőssége, és nagyon következetesen képviseli.